Bűn és bűnhődés. Mindenki ismeri Dosztojevszkij 1866-ban kiadott klasszikusát, melynek fő kérdése az, hogy van-e jogunk mások élete és sorsa felett dönteni. Miki, nehogy már képes voltál összekeverni. Most nem Dosztojevszkij van, hanem Arany? Ja, jó. Akkor legyen szó Arany János balladáiról, vagy bűn és bűnhődés. De miért is pont bűn és bűnhődés? A 19. század második felében számos író felvetette ezt a kérdést, melyre más és más válaszok születtek. E lélektani kérdés áll nagykőrösi korszakának középpontjában. A korszakban a nemzetnek szüksége volt arra, hogy tartsa a lelket bennük egy költő írásain keresztül, kifejezetten a szabadságharc bukása után. Azonban Petőfi halálával ez a váltás szerep megüresedett. Arany visszahúzódó emberként vonakodott elvállalni ezt a posztot, de egyedüli jelöltként ráhárult ez a feladat. Mi sem bizonyítja ezt jobban annál, hogy 1866-ban kitüntették Arany érdemkereszttel, amit Ferenc József küldött neki. Arany azonban vissza akarta utasítani ezt, mivel ki nem állhatta Ferenc Józsefet, de ezt nem tehette meg, mert a hivatalos lap már közölte a kitüntetést. Ezután Arany az érdemrendet rejtő doboz csomagoló papírjára ezt írta. Hasfájásban szenvedek, érdemkeresztet küldenek. Ha csak egyet tojhatnám, 100 keresztért nem adnám. Na és akkor most már tényleg térjünk a témára. Greguss Ágos szerint a ballada tragédia dalban elbeszélve, ami utal a három műnem közötti köztes műfaj jellegére. Epikus, mert elbeszélhető története van, lírai, mert sajátos szubjektív nézőpontból belső lélektani folyamatokat ábrázol, és drámai, mert párbeszédre épül. A ballada egy tipikus műfaj, ami a romantika korszakára jellemző. Kétféle balladát ismerünk, a románcos balladákat, amelyek derűsebb hangulatúak, terjengősebbek, részletezőbbek, illetve a skót vagy más néven székely balladákat, amikre jellemző borzongató zord hangulat, kihagyásos szerkesztésmód, a balladai homály, tragikus, sokszor végkifejletmentes lezárás. Arany ballada költészetét 3 szempont szerint lehet beosztani, korszakok, témák és szerkezet szerint. 3 korszaka volt. Nagyszalontai korszak, nagykőrösi korszak és őszikék balladák. Témák szerint beszéltünk népies, történelmi vagy nagyvárosi balladákról. Szerkezet szerint vannak lineáris balladák, amelyeknek egy szálon futó cselekményük van és egy szólamok, vannak körkörös balladák, amelyekben a mű kezdetén megjelenő meghatározó motivum visszatér újra és újra, illetve párhuzamos szerkesztésű balladák, amelyeknek térben vagy időben párhuzamosan végbe menő 2 cselekményszáluk van, ez polifónikus, azaz többszólamú szerkesztésmódnak hívjuk. Alapvetően a balladák történeteket mesélnek el, a műfaj alkalmatlan az érzelem kifejezésre. Arany azonban tudatos témaválasztással és az epikumba rejtett utalásokkal el tudta érni, hogy a balladáinak lélektani mondani valója legyen. Balladáiban az erkölcsiség szócsöve és a nemzeti öntudat megszólítottja. Az összes balladájában megjelenik a bűn, büntetés és bűnhődés, ahol a bűnös nem a társadalom által kirótt büntetés, hanem saját lelkiismerete, pszichéje bünteti. A bűn és a bűnhődés aránya azonban nem igazságos, mert nagyobb a bűnhődés, mint a bűn. Sőt, mi több előfordul, hogy a bűntelen is bűnhődik, míg a bűnös egyáltalán nem. Gyakori továbbá, hogy a balladáinak szereplői beleőrülnek saját bűntudatukba. Vegyük például az Ágnes asszonyt, amely egy nagykőrösi körkörös szerkesztésű népies ballada. A műben Ágnes asszony bűnhődését, a megőrüléséhez vezető folyamatot látjuk, amely nagyobb büntetés számára, mint amekkorát elkövetett. Folyamatosan visszatérő központi motívum a lepedőmosás, amivel a saját lelkiismeretét próbálja tisztára mosni. Ám a lepedő a mű végére egy elrongyosodott foszlány lesz, amely a meghasadt tudatállapotát szimbolizálja. S Ágnes asszony a patakban régi rongyát mossa, fehér leplefoszlányait a szilajhab elkapdossa. Ó, irgalom atya, ne hagyj el! Arany minél több balladát írt, a bűn és bűnhődés motívuma annál árnyaltabban jelent meg szereplőinél.
Az őszikék balladák között a Vörös Rébék című műben a főszereplőnek, Pörget Daninak úgy kellett bűnhődnie, hogy bűnt nem követett el. Rébék, a varjóként visszajáró boszorkány azonban Daniékhoz jár, és tudjuk róla, hogy Akinek azt mondja kár, nagy baj éri, és nagy kár. Rébék addig főzte Pörge Dani bocskorát, amíg ki nem derül, hogy Pörge Dani egy varjút lőtt, s Rebi néni leesett, azaz megölte az öregasszonyt. A folyamat azt mutatja be, hogy Dani bűne abból származik, hogy bűntelensége ellenére bűnhődnie kellett. Aranynak nagy hatása volt a magyar irodalomra, balladáival túllépett a romantikára jellemző énlírán, objektív költészetet használt. A lélektaniság a freudizmusnak köszönhetően terjedt el, így mondhatni, hogy Arany művei megelőzték ezt a kort. Isten szépen kérlek, aranyeső hújjon nékem, aranyeső a virágos réten. Aranyeső a szép kis házra, aranyeső a családom, jaj, te me rám. Aranyeső a szép kis házra, aranyeső a családom.